Üdvözlök minden kedves nézőt! Jelenleg július 26-a reggel 6 óra körül van, és megközelítőleg egy 9 órás út vár rám, hogy eljussak Romániába, azon belül is a 7C jelzésű országútra, amelyet a legtöbben csak úgy ismernek, a Transzfogarasi út. Az 1970-es években az út építésekor 6000 tonna dinamitot használtak fel, és 40 ember vesztette életét az építése közben. További érdekesség, hogy az elhelyezkedése miatt a Transzfogarasi utat csak június és október között lehet használni. Az autós közösségben azonban ezt az utat nem ezek a megdöbbentő adatok tették híressé, hanem a 14. évad nyitó epizódja a világ legjobb autós műsorának, a Top Gearnek, ahonnan egyébként az előbb említett adatokat is idéztem. A trió idén visszavonul, és úgy gondoltam, hogy jó ötlet lenne felkeresni ezt a helyet, tartalmat készíteni róla, és így is tisztelegni a munkásságok előtt. Amivel ezt megteszem, az pedig nem más, mint az 1990-es Mazda 323 FM, amit korábban egy magas minőségű videóban már bemutattam, azonban a fő információk 1.6, 90 lóerő, és a legszomorúbb tény, nincs klíma, amely indokolja a hajnalok hajnalán történő utazásomat. Ez van sajnos. Útnak indulok, és útközben pedig megpróbálok helyzetjelentő videókat csinálni, illetve az útról különböző információkat megosztani, amelyek remélem hasznosak lesznek. Szintén remélem, hogy eseménymentes utam lesz. Sitrep! Határtól kb. 2,7 km-re vagyok, és kifogtam életem második legnagyobb dugóját. Az első is idén volt egyébként, Miskolc fele, ott egy kellemes másfél órát sikerült eltölteni a 43 fokba, csak ott volt klíma. Tehát nem 43 fok volt, hanem 24. Itt most nincs klíma, és így úgy tudom érezni magamat, mint a fiúk annó, amikor ezekkel a régi ócska autókkal mentek különböző túrákra, ugyanis ott is az volt a legtöbb esetben, hogy hármójuk közül kettőjüknek legalább nem működött a klímájuk, a maradék kettő pedig tönkretette annak az egynek. Második helyzetjelentés, sikerült átérni a román határon, a dugó egy 45 percnél tovább nem tartott, úgyhogy szépen lassan átcsorogtam, és most már a szállástól, ami a Transzfogarasi út lábánál van, egy olyan 150 km-nyire vagyok, és hogyha már szállásról van szó, akkor eszembe jutott, hogy beszélek olyan dolgokról, amiket egy cikkben vagy egy videóban nem nagyon említettek meg, az pedig ennek az egész útnak a költsége. Remélem, hogy a szél pont most cseszi szét a hangot, de talán nem. Na már most. Autópályamatrica, magyar autópályamatrica, az 10 napos 6400 forint. A román autópályamatrica az 1300 forint. Én kötöttem még utasbiztosítást is, ami 3000 forint volt, illetve a szállás, hogyha időben foglal az ember, akkor már jó szállást ki lehet fogni ilyen 12.500 forint per fő per éj. Az én esetemben ez 17.500 forint per fő per éj volt, és ahogy mondtam, ez a szállás a Transzfogarasi útnál van, tehát feladat már csak annyi, hogy eljussak odáig. Az oda vezető út egyébként eseménymentesen zajlik, az autópálya környékén a tájkép nagyon szép, szerintem erről pont most fogok vágóképeket berakni, és befejezem az utam, és holnap folytatom. A második nap reggelén vagyok, és ma van a napja, hogy felderítsem a hegyek közt rejlő kincset, amely Clarkson szerint olyan, mintha a legjobb versenypályáknak a legjobb kanyarjait összeválogatták volna, és egy összefüggő úttá varázsolták. Természetesen ezen a ponton már vágtam be saját felvételeket, illetve láttam felvételeket a Transzfogarasi útról, de megélni lesz szerintem az igazi. De mielőtt elindulok, egy közérdekű információ. Ugye tegnap is beszéltem az árakról, csak azért, hogy ha valaki megnézi ezt a videót, akkor egy videóban nagyjából képbe legyen azzal, hogy mi rá vár, hogyha ezen az úton elindul. Nyilván benzinárakról nem beszéltem, mert az mindig változik, bár az autópálya matricáknak az ára is. Viszont ami fontos, és tegnap tapasztaltam meg, hogy ebben az országban nincsen E5-ös benzin. És olyan embereknek, mint én, akik régi autókkal járnak, és
ez a hepciájuk, hogy E5-ös benzin legyen az autóban, az fontos. Úgyhogy ennyi kiegészítés igazából a tegnapihoz. Indulok. Ezen a ponton már órák óta igazából csak fel-alá autókázom, és egyszerűen a hely csodálatos, tehát semmilyen felvétel nem fogja tudni visszaadni az élményt, amit ez a hely nyújt. Élményről beszélve pedig soha nem kerültem volna ide, hogyha nem lett volna a Top Gear, illetve most már ugye a Grand Tour. Idén pedig szeptemberben a Grand Tournak kijön az utolsó epizódja, amivel egy korszak zárul le, ami szerintem nagyon sokunk életében meghatározó volt, az én életemben biztosan. Igazából, amit a srácok letettek az asztalra, azt senki nem fogja tudni felülmúlni. Legyen ez a végszó. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, üdvözlöm azokat a magyarokat egyébként, akik szembe jöttek velem, és intettünk egymásnak, és viszlát legközelebb Olaszországból.